A legutóbbi videófelvételen pont arról beszéltem, hogy az árfolyam esésébe az aranynál egy hosszú távú befektetőnek már célszerű lehet időnként bele vásárolnia. Most az elmúlt hét óta egy szép korrektív emelkedést láthattunk az arany árfolyamában. Mindenképpen korrektív emelkedésről beszélnék csak, mert az előzőleg ugye október végén $1250 környékéről $120 zuhant az árfolyam, 10%-ot pár nap leforgása alatt, $1130 volt aztán a megálló. Onnét emelkedik most vissza az arany árfolyama minimálisan $1200 fölé, tehát nagyjából a felét küzdötte vissza magát az árfolyam a korábbi impulzív árfolyam esésnek. Eddig ez egy normális reakció, amit látunk, hogyha impulzívan elmegy az árfolyam valamilyen irányba, lefele vagy fölfele, akkor előbb vagy utóbb ennek az impulzusnak a korrekciója szokott következni, és nagyjából 50%-át, kétharmadát adott esetben visszaveszi a piac, míg nem aztán újra a korábbi impulzusnak az irányába folytatódik az árfolyam mozgása. Az arany esetében itt arról lenne tehát szó, hogy hosszabb távon folytatódhat a trendszerű csökkenés. Amit most látunk, az egy korrektív emelkedés, de aki a múlt héten esetleg belevásárolta az árfolyam esésébe, az most egy szép profiton ülhet vélhetően. Hamarosan el is fog érkezni az ideje annak, hogy realizálja ezt a profitját, mert aligha hiszem, hogy $1240–1250 szignifikánsan följebb tudna kerülni az árfolyam. Most még elkerülhetünk odáig, de elég valószínű az, hogy aztán ott egy ellenállási szintünk húzódik, hogy ott aztán a sortosok ismét napirendre lépnek és megjelennek a színen, és ismét lefele fogják pofozni az árfolyamot. Ugyanis továbbra is azok a negatív tényezők jelen vannak, amelyekről az elmúlt hetekben, hónapokban rendre beszéltünk. A dollár trendszerű erősödésben van, és ez nem kedvez az arany árfolyamának. A dollár erősödés mögött az amerikai gazdaságról érkező rendszerint pozitív hírek állnak, ugyanakkor a reálkamatok is emelkednek, inflációnak se híre, se hamva, tehát nem igazán van ok, amiért érdemes lenne most az aranyba menekíteni tömegesen a tőkét a befektetőknek, ehelyett sokkal vonzóbb befektetési célpontot kínálnak a részvénypiacok, amelyek történelmi rekordról rekordra emelkednek, és ezzel is vonják el a tőkét az aranypiacáról. Ezek a tényezők a továbbiakban is úgy néz ki, hogy még jó ideig fenn fognak állni, és ez a hosszabb távú kilátásokat igencsak árnyalja az aranynál. Persze az ilyen korrektív emelkedések azok újra meg újra várhatóak aztán az árfolyamban, de azt gondolom, hogy hosszabb távon még el fog tartani egy jó ideig a borús hangulat az aranypiacán.